Sziasztok, Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, és ezt a videót azért csináltam, vagy azért csinálom, mert szeretném felhívni a figyelmeteket, hogy miért is érdemes megnézni a csatornámon lévő videókat. Miért is nyitottam ezt a csatornát, miért is indítottam el, és valóban miért érdemes rám időt szánni. Úgy igazából, ha már egy-két videómat néztétek, akkor tudjátok, hogy 2007-ben kezdtem el a nyúltenyésztést, pontosabban a nyúltartást, tehát nem most volt, és úgy igazából semmilyen szakmai tapasztalatom nem volt. Kérdezősködtem egyik nyulásztól, másik nyulásztól, próbáltam utána olvasgatni, ahol csak lehetett szakkönyvekben, akkor még internet nem nagyon volt elérhető olyan könnyedén, tehát ilyen internet kávézókba tudtunk bejárni. Tehát szakirodalomhoz nem nagyon jutottam hozzá, így kénytelen voltam a saját megtapasztalásaimra hagyatkozni. Aztán mikor elmentem komolyabb nyúltenyésztőknél, azt vettem észre, hogy hát nem szívesen árulnak el semmit. Minthogyha titkolnák az egész tenyésztésnek a fortéját, hogy miért, ez nekem furcsa volt, hiszen a jó dolgokat én úgy gondolom mindig meg kellene osztani a másikkal. Ha kérdeztem, hogy oltani kell-e, akkor esetleg annyit elárultak, hogy kell, de maguktól soha nem mondták, max elmondták, hogy már le volt oltva, vagy az, hogy nem volt még leoltva ez a nyúl, de hogy oltsam, mint oltsam, mivel oltsam. Sokszor a patikustól kérdeztem meg, vagy a patikus, mely van nálunk ugye Kárpátalján ilyen állatpatikák, ahol olyan patikusok vannak, akik maguk is ugye sok esetben állatorvosok, vagy tanulták az állatorvosi szakmát, és így kaptam különböző tanácsokat, és vagy bevált, vagy nem. És aztán megint csak nem volt senki, aki elmondja, hogy hogyan érdemes fűveletetni, milyen ketrecet érdemes csinálni, és mindenki csinálta, hogy akarta, és a saját jó tapasztalatát, a saját úgymond titkait azt meghagyta magának. Én ugye elég sok mindenen végigmentem, és az első perctől kezdve megkezdtem oltani a nyulakat, tehát célom az volt, hogy minél kevesebb nyulat veszítsek el, de nem mindig sikerült úgy, ahogy én szerettem volna. Nekem is voltak bukások olyan értelemben, hogy nem jófajta nyullal próbálkoztam, nem jófajta nyulat próbáltam kitenyészteni, és hogyha nem ragaszkodtam volna, úgy őszintén nem szerettem volna ennyire a nyulakat, akkor már szerintem több olyan eset is volt, hogy feladtam volna. És ugye, mert mi a legrosszabb, amikor az embert folyamatos kudarcok érik, és úgy érzi, hogy mindent jól csinált, és mégis kudarcra lett ítélve. És azt mondja, hogy hát ez nekem nem megy, inkább hagyjuk a fenébe. Pedig ez nem feltétlen így van. Én hiszem azt ennyi év után, hogy bárki tud nyulat tartani, bárki, aki szereti az állatokat, az tud tenyészteni is nyulakat, tud velük foglalkozni, és nem kell ahhoz 10 évet szenvednie, vagy akár többet, hogy megtanulja a legalapvetőbb fogásokat. Úgyhogy ezért döntöttem el, hogy erről videókat fogok csinálni, és köszönöm mindenkinek a támogatását, mert úgy igazából, amikor megcsináltam az első ilyen szakmai videót, utána nem volt ötletem, hogy mit is mondjak el, hiszen számomra minden egyértelmű volt, hogy miről is kellene beszélni, hát oltások oké, pároztatás, azt hittem az mindenkinek megy, hogy hogy működik, és a többi, de jöttek a jó tanácsok, jöttek a különböző kérdések, és rájöttem, hogy nagyon sok embernél, mint ahogy többször is már említettem, ami számomra ennyi év után alapvető és természetes dolog, hogy ezt így kell csinálni, nem tudják. Éppen ezért, hogy minél egyszerűbb és átláthatóbb legyen a csatornám, úgy döntöttem, hogy próbálom ugye lebontani ilyen 10-15 perces videókban azokat a kérdéseknek a megválaszolását, amiket feltettetek nekem. Akár a nyulak betegségei kapcsán, és lenne még mit beszélni a betegségekről, mert ugye van még számtalan olyan betegség, amivel összefuthatunk, de én úgy gondolom, ha néha kevesebb, sokszor több.
Tehát nem muszáj olyan szinten belemennünk a nyulak betegségeibe, még a maradék nem tudom hányféle betegségébe, hogyha nekünk elegendő az, hogyha megelőzzük mondjuk a mixomatózis, meg a nyúlpestisnek a tömeges elterjedését, vagy a kokcidózisba, hogy tömegesen pusztulnak a nyulak, ugye? Ha ezeket ki tudjuk iktatni, akkor én úgy gondolom már ez nagy segítség lehet mindenki számára. Vagy hogyha megfelelő tenyészállatot tudunk választani. Éppen ezért én arra szeretnélek kérni, ezt a videót egy ilyen bevezető videónak szántam, hogy azért érdemes nézni a csatornáimon a videókat, mert ennek a 2007-től 2024-ig, tehát ennek a 17 évnek a tapasztalatát, és még azt a tapasztalatot is, amit most is megtapasztalok, mert én most is tanulok, még tőletek is. Igen, mert nagyon sok olyan szakember is, bocsánat, nézi és nyúltanyésztő vagy nyulász nézi a videóimat, akiknek én hiszem azt, hogy sokkal jobban ott van a kisujjába az egész szakma, amiről én beszélek, sokkal komolyabb szaktekintélyek, mint én, és bátorít az ő hozzáállásuk, bátorít az ő kommentjük, mikor leírják, akár privátba, vagy akár nyilvánosan, hogy ez valóban így van, de ő nem tudta volna, lehet így pont elmondani ilyen egyszerűen érthetően, vagy esetleg kijavít egy-két dologba, vagy kijavítok ti is, amiben nem biztos, hogy pont helyesen mondtam. Fontos, hogy tanuljunk egymástól, és fontos, hogy ne kelljen végig menni ilyen több éves hideg zuhanyokon, amikor elpusztul a nyulállományod. Tehát javaslom, hogy próbálom most már tematikusan is összeszedni a videórendszeremet. Ugye nem vagyok egy youtuber, elmondtam. Tehát nekem ezt külön meg kell tanulnom. Ugye észrevettétek, hogy a legutolsó videóm az rendhagyó volt, hangminősége nem volt a legjobb. Vettem már megfelelő mikrofont, elméletileg megfelelő mikrofon, de még nagyon messze állok attól, hogy be tudjam úgy állítani, bár gyakorolni fogom, hogy ilyen probléma többet ne legyen, tehát ilyen hangtorzulás vagy hasonló. Illetve próbálom már a videókat is az igényeknek megfelelően, tehát megfelelő felbontással és nem telefonon nézhető, hanem akár tévén nézhetőnek is megcsinálni. Úgyhogy kérem továbbra is a támogatásotokat. Abba tudjátok így igazából még megerősíteni, hogyha tetszett a videóm, hogyha lájkoljátok, kommentet írtok alá. Egy-egy megerősítő komment vagy kérdés az mindig nagyon jól tud esni, és ha észrevettétek, igyekszek külön válaszolni. És külön szeretném kiemelni már azokat a tagokat, akik már tagként vannak jelen a csatornámon, és őket akár, ha nem haragszanak érte, név szerint is szeretném megköszönni nekik. Egy pillanat, hogy itt vannak. Szeretném megköszönni Attilának, Bodnár Tibornak, Komkötő Péternek, Tóth Rolandnak, Krakkai Tibornak, Szecs Csabának, Sándornak, Nagy Krisztiánnak, Varga Dávidnak, Róbert Györgynek vagy György Róbertnek, mert ezt sajnos nem tudom pontosan, hogy még a megfelelő megszólítás, F. Lorinak, Koncz Tibornak, Szaller Mihálynak, Miskolci Doriánnak, Szaboszlai Józsefnek, Jászai Lászlónak és Tibor Vancsiknak, hogy az elmúlt időszakban taggá lettek a csatornámon, és a tagsággal is támogatták az én munkámat. Bár ezek nagyon-nagyon jelképes összegek, de nekem mégis sokat jelent, hogy igen, akkor az azt jelenti, hogy valamilyen szinten értéket tudok nektek teremteni. Mert ha úgy érzem, hogy nem érték az, amit csinálok, akkor sokszor az ember azt mondja, miért csináljam. Tehát nekem nem célom az, hogy csak egy ilyen nem tudom mire csillogásra hajtó youtuber legyen. Nekem az a célom, hogy igen, olyan követőim legyenek, vagy olyan kommentek jöjjenek vissza, mint ami mostanában kaptam egy jó párat, és nagyon boldoggá tett, amikor azt mondja, hogy a videóimnak köszönhetően kezdett el újra nyulat tartani. Hogy a videóimban lévő információknak köszönhetően újra megkívánta azt a lehetőséget, hogy nyulakat tartson, és belekezdett. Vagy valaki most vásárolt házat, és írja boldogan, hogy most már lesz bőségesen hely, hol nyuszikat tartani. Figyeljétek, csináljátok, és ezért nagyon hálás vagyok minden visszajelzésért. Nagyon-nagyon hálás. Tényleg ez szebbé teszitek a napomat. És szeretném, hogyha még mindig, főleg a profikat kérném, de akár
a nem profikat is, hogy nézzétek át a csatornámat, hogy milyen témákba vagytok még kíváncsiak, tehát azon kívül, amik ugye még futnak, tehát továbbra is szeretném a nyulak fajtáit bemutatni, és igyekszem amennyire tőlem telik minőségi videókat csinálni belőle. Szeretném továbbra is, ugye még tartozok egy fülszámozással, egy tetoválással. Sajnos most munkálatok folynak nálunk, korábbi videóban bizonyára észrevettétek, és ez most jelenleg nem megoldható, tehát valószínű még vagy 2-3 hetet csúszni fogok a tetováló videóval. Addig kérem a türelmeteket, én se tetováltam be azóta se egy nyulamat se, de most már illő lesz, mert lassan kinövik elérték azt az időszakot, amikor célszerű legjobban tetoválni a fülüket. Ugyanúgy továbbra is fog futni természetesen azok az észrevételek, amiket menet közben megtapasztalok. Most tervezem, hogy mivel ugye többféle német óriást tartok és tenyésztek, hogy egyszerre fogok róla beszélni, hogyha jó ötletnek tartjátok, és videóban is mutatom az állományomat, mert erre is jött egy igény, hogy pontosan összehasonlításképpen mik a különbségek német óriás és német óriás között. Úgyhogy ezek jutottak így hirtelen eszembe. Tehát mindenképpen örülnék, hogyha eljutottál erre a videóra, vagy hogy ezt végignézted, és még új vagy a csatornámon, akkor iratkozz fel. Iratkozz fel, és nézd meg az eddigieket, és tanulj belőle. Mindenképpen a főzőműsorokat azt most már szeretném elindítani, ha Isten is úgy akarja, hiszen nagyon-nagyon sok finom nyúlfogást készítettem el az eddigi 17 év alatt, és ezeket, amit én már kipróbáltam, azokat mind szeretném nektek megmutatni, mert piszok finomak, mindenképpen gusztusosak, és hiszem azt, hogy feldobják bármelyik asztalnak a minőségét, és ugye mi magyarok azért valljuk be, szeretjük a hasunkat, szeretünk finomakat enni, és bár még mindig a disznó sok embernek, magyar embernek az állatok királya, még ez nálam is valamilyen szinten így van, ugye, de én azt mondom, hogy a nyúl, kiegészítve nyúlhússal, különböző nyúl készítményekkel úgy lesz teljes és egészséges az étkezésünk. Köszönöm, hogyha végignézted ezt a videót, iratkozz fel a csatornámra, és akár ha tudsz támogatni, akkor támogass egy tagsággal is, ugye kiválaszthatod a számodra a legmegfelelőbbet, de hogyha csak tetszik eled és kérdést teszel fel, én azért is nagyon hálás vagyok. És továbbra is kérem a visszajelzéseket, kérem a kérdéseket, kommenteket, igyekszem minél hamarabb megválaszolni. Köszönöm szépen, sziasztok, szép napot nektek!